Thank you. We travel a lot. Last year we did 165,000 miles, and that was just with one airline. This year we've already been to Europe a couple times, Singapore around the first part of the year. The rest of this year in August we go back down under to Australia for a few weeks, come back home for a couple weeks, then we go back to Europe, have a 8-day side trip to Romania. Hey, if anybody wants a good buy on my books, Romania is the place, $3. But you got to learn Romanian. And so we'll be all over Europe, and then we come home, and then in November we go to Asia. We do have a couple other events for your company in South Carolina, and in North Carolina, Iowa, and near Temecula, Marietta. So anyway, we're having a lot of fun, but anyway, let me give you an idea of what is going to happen today. We started with a company 9 years ago, and nobody asked us what this company is because we don't talk about it. And we started with 4 people, and today we have now over 170,000 people in our downline. Last month, this organization grew by over 4,000 new members, and 98% of all of the new people and all of these people came from the original 4. Now, when you look at that, does that answer the question, do you need to sponsor a lot of people to build a large organization? Well, see, obviously you don't. But notice I use the word sponsor, not recruit. And I'll get into that in more detail in a little bit, because this is a sponsor and teaching business. Now, how were we able to build such a large organization like this? Okay, and we don't really work that hard either. You know, this is more about working smart than working hard. I need to ask you a question. You don't have to raise your hands on this question, but just answer it in your mind. When you sponsor a new person into your business, how much training time does it take you before your new person can in turn go out and sponsor someone? Can you do it like in 1 to 2 hours? How about in 2 to 3 days? How about in 2 to 3 weeks? Do some of you have people you sponsored 3 to 6 months ago and they still have not sponsored anybody yet? How would you like to know why those people haven't sponsored anybody? It's so simple when you hear it, okay? The reason that they have not sponsored anyone is because no one has shown them something that they can do. I mean, isn't that simple? And that's what I'm going to do here for you today. I'm going to teach you something that you can do, that anybody you know can do, and once you see how the system works, it'll open up your mind to who you think you can talk to about your business, because once you realize that absolutely anyone can do this, now you're not prejudging people. So I'm going to teach you how to take a brand new person and teach them enough information in 10 minutes or less so they can actually start sponsoring. Not only will you be able to do this in 10 minutes or less, you're going to be able to do this without them having to know virtually anything. Now, that's a hard one to swallow, but as I take you through the simple 3-step system, you're going to say, gee, you know, you really don't have to know anything to get started. Now, folks, when I say get started, a person is not started in their business until they have sponsored that first person. And the quicker you can get a new person to sponsor someone, the better chances that that person's going to make it and they're going to stay around. So you'll say, gosh, you really don't have to know anything to do this. Now, I can teach you the system in 10 minutes or less,
And I know some of you came a long way, and you want to hear more than 10 minutes. So I have some other information that I want to share with you before I get to the system. Now, the thing I didn't tell you about this organization we built over the last 9 years is I would say over 90% of them live somewhere between 6,000 and 7,000 miles from where we live because they're in Europe. Most of them are in German. They don't even read, speak, or understand English. So people, they say, well, how did you do this? How did you motivate them? And I say, you know, we really don't motivate them per se. What we do is we teach the leaders what we call self-motivators. Now, what is a self-motivator? A self-motivator is something that when you are doing it, it's motivating yourself. So all we did was we taught the 4 people the self-motivators, and then they taught their people, and they taught their people, et cetera, et cetera, et cetera. So everybody keeps motivated because as you do these things, it keeps yourself all fired up. So what I want to do is I want to teach you one of these self-motivators. In fact, a lot of people ask me all the time, you know, what do you do at sizzle sessions? Now, I know most of you have already read my book. Can I see the hands again of the people who have read the book? Okay, great. So you know napkin presentation number 8 is about sizzle. Sok millió kéz összeér. Ha együtt vagyunk, ha úgy is lehet, miért ne ünnepelnénk? Győznünk kell, készülj rá, bíznunk kell, számíts rá. Győznünk kell, hát szóljon a dal, s ledőlhet minden fal. Győznünk kell, készülj rá,
everybody, this is Eric Warrior, and welcome to NetworkMarketingPro.com. I'm here in downtown Chicago, packing up my daughter from her first year in college at the Burnham Hotel. If you ever happen to be downtown in Chicago, the Burnham Hotel is really a cool little spot. Great view, as you can tell. But today, what I want to talk about, I've been hearing a lot of people asking, how do I prospect, how do I get out there and talk to people about the opportunity. So we're going to start a series of shows talking about that subject. And the first thing I want to talk to you about is there's this huge limiting belief that I hear all the time, and that's when people say, well, you know what? The people get involved and that are successful in network marketing, they must know a lot of people. I just don't know that many people. And because I don't know that many people, you know what? I don't know if it's for me. And it's such a limiting belief. There's this myth out there that in order to be successful, you must know a lot of people. And here's what I will tell you. That myth is untrue. Finding people to talk to is a skill, just like any other skill that you need to develop. And it is a skill that I learned to develop. And there are three different kinds of people when it comes to approaching our business. The first group are the posers. These are the people who, they never even make a written list of people to talk to. They make a mental list of 3, 4, 5, 6 people to talk to, and then they go approach those people really poorly, and depending on the results of that mental list, what those people, their first impressions were, that will determine whether or not that person stays in the network marketing profession. Really bad business plan. If you're going to add that to any business plan in the world, your results are virtually guaranteed. It's such a long shot for you to go out there with such low skill, such a terrible business plan, and be able to have success. Some people do, and that keeps them going in the game for a little while longer, but most people don't, obviously. The second group of people after the posers are the amateurs, which I was at the beginning. And here's what an amateur does. An amateur makes a list, and they write it down, which is a good thing. Writing down a list takes it out of your brain, puts it on paper, and we're going to talk about that in the next couple shows, the best ways for you to be able to expand your list and build your list. But what amateurs do is they make a list of, let's say, 100 people, and then that is their business. That is their entire blueprint for success in their business. And they immediately start to drain the list. And as the list goes down, their anxiety goes up, because if they run out, then the business is over. You know, that's what I did. I made a list of, everybody I could think of, and then I started going through the list. People said no, some people said yes, some people said no, and down it would go, and down it would go, and down it would go, and I started to panic, because if I ran out, then what was I going to do? I didn't know, where else I would go from there. And I remember it took me about 2 or 3 years for me truly to absolutely exhaust my list. And I thought my business was over. I was 25, 26 years old. And I thought my entire career was done because I'd run out. I literally, anybody that I knew had either said yes, no, not now, look, you've called us 10 times, enough already. Whatever it was in my kind of youthful ambition and exuberance, I'd run out. And then I learned out of necessity, because I wanted to really, I really wanted this badly for my life and for my career. I learned what the professionals do. And here's what the professionals do. We're going to talk about this, like I say, in the next couple shows. But I want to just highlight for you. If there's posers, make a mental list, drain the list really fast. Either they get success or failure. The amateurs, make a written list, drain the list, and as it goes down, when it goes down, either they have success or they don't. And then the professionals make a list, and they start talking to people on that list, but then they learn how to constantly add to the list. Professionals are always finding ways to add 2, 3, 4 people every single day to their list, so they never, ever run out of people to talk to. And I'm going to teach you, actually tomorrow's show, I'm going to teach you exactly 5 ways for you to be able to approach your contact database in a way that you will never run out of quality people to talk to in a professional way. So I hope that has your interest, because that's what the professionals do. They make a list, and then that list never, ever runs out. They always have way more people to talk to than they even have time
That's what professionals do, and that's what I'm going to help you become. The professionals develop is an active candidate list, an active and growing candidate list, and that's what I'm going to teach you how to create. So those. Jó reggelt kívánok mindenkinek, Robi Pausics vagyok, és mi minden reggel itt 8:30-kor beülünk a webkonferenciába, és az a célunk, hogy valami újat tanuljunk, hogy új információkat kapjunk, hogy motivációt kapjunk, és azután induljunk dolgozni teljes erőre, úgyhogy ne felejtsétek el azt a részt a megbeszélésnek. Jó, szóval az új információkat azt már mondtam, hogy a magyar vezetőktől fogjátok kapni kedden, csütörtökön és szombaton, mert az én sorom az hétfő, szerda, péntek szokott lenni. Ami mostan tényleg aktuális, az az évzárási szeminárium december 20-a, még csak 10 nap maradt. Szerintem most már nagyon keményen kell beindulni, eladni azt az évzáró alkalmat. Ez nagyon fontos, figyeljetek a szemináriumok, hogy miért fontosak, szerintem most már még a napokban fogunk erről beszélni, és fogjuk ki tudja hányszor bemutatni a Randy Gage-nek azt a filmjét, hogy miért fontosak a szemináriumok. Romániában is az évzárási, vagyis karácsonyi szeminárium most lesz ezen a hétvégén 13-án, én is ott leszek, úgyhogy 27-én lesz Belgrádon, úgyhogy komoly munka vár ránk a következő napokban, 21-én lesz Szarajevóban, ott is leszek, úgyhogy van mit dolgozni, és természetesen ne felejtsétek el, hogy január 31-én lesz nemzetközi szeminárium Belgrádon, szóval akkor az összes országból fognak eljönni az emberek 2-3 napra, és persze egy nap lesz a fő szeminárium, a fő esemény, de akkor lesz, aki jön korábban pénteken, akkor egy kicsit bulizni fognak pénteken is, de nem sokat, mert szombaton kell dolgozni. Aztán szombat este lesz egy komolyabb buli, és akkor vasárnap pedig egy kicsit pihenés, búcsúzkodás, még stb. Én pedig ünnepelni fogom az első szülinapot a gyerekémnek, mert közben szombaton lesz január 31-én, de akkor nem akarom azt ünnepelni, hanem akkor majd másnap fogom ünnepelni az első szülinapot a kisfiamnak. És szóval ez vár ránk akkor. Szóval, jó, a tanítás, a motiváció. Figyeljetek, én nagyon motiválva vagyok ebben az üzlettel azért, mert nagyobb üzletettől nincsen, nem is létezik. Szerbiában most már mondtam a napokban valamilyen ponzi szchéma beindult, Portugáliából, vagyis Brazíliából jött, és Kínába fizetik be a pénzt, és figyeljetek, borzasztó, mit csinálnak itt. Rosszul vagyok, amikor nézem. És elküldtem pár ismerősnek, akik hívogatott, engem meg másokat, elküldtem anyagokat, hogy megmutassam nekik, hogy már Brazíliában már rég be van zárva a cég, és rengeteg pénzt elvettek az emberektől, és be van bizonyítva, hogy kamu az egész, és nem is igaz az, hogy fogják bérelni ezeket a trekkereket, és ez nem is üzlet, mert hogyha az olyan attraktív üzlet lenne, akkor már valaki más berakta volna a pénzt a zsebébe, avval csak tiszta kamu az egész, egy ponzi szchéma. A ponzi szchémát úgy lehet megismerni, hogy megígérik az embereknek, hogy semmit nem kell, hogy csinálja, csak fizessél be, és jönni fog neked a pénz garantált. Ha még hozol be embereket, akkor szuper, akkor még abból is fogsz keresni pénzt, de ha nem is hozol senkit, akkor csak fizessél be, és kapod a pénzt. És figyeljetek, amikor ezt meghalljátok az emberektől, akkor tudjátok, hogy ezek pilótajátékok, vagyis ez veszélyes dolgok. És közben tegnap megint jöttek munkatársak hozzám a bemutatón, és mondták, hogy mit mondanak. És mondja egy ismerős, egy munkatársa, mondta, hát én minden embernek, aki befizet oda, megmondom, hogy ez a kockázat van, nagy, ez egy szerencsejáték, és most ne engemet hibáztassanak, hogy akkor nem kapják meg a pénzüket. És mondom, és neki ez mostan jó, ő mostan azt gondolja, hogy ő mostan egy korrekt, jó ember, azért, mert megmondta az embereknek, de gyertek egy pilótajátékba, gyertek egy ponzi szchémába, de hogyha elveszítitek a pénzt, akkor nem vagyok én hibás. és most én jó ember vagyok. Szóval figyeljetek, bejövök a bankba, és azt mondom, figyeljetek, ez bankrablás, ha valaki mostan felmel a fejét, akkor lelövöm,
De szépen legyetek nyugodtak, és nem mondjátok aztán, hogy én bűnös vagyok, és hogy én gyilkos vagyok, hogy azért mert előttelek. Szépen mondtam neked, hogy feküdjél le, és nyugodtan ottan várjál, ameddig én még kirabolom a bankot. Szóval, és akkor tényleg, de ilyen emberek nagyon jó emberek. Óriási, nem is értem, mit mondanak. Szóval, és ilyenek történnek, de figyeljetek de közben mondta nekem a munkatárs, hogy csak hogy tudjam, mi tegnap váltottunk egyik szállodából, átmentünk másikba, és természetesen, amikor ilyen váltás van, akkor tudjátok, a fele nem nézi a weblapon, egy héttel korábban mondtuk, hogy nem fogunk ebbe a szállodába lenni, akkor már egy éve, másfél éve vagyunk, hanem egy másikba mentünk, és ugyanúgy közel van, majdnem egyik utcában van, csak másik szállodába mentünk át, és nagyon sokan elmentek a másik szállodába, és ott kerestek minket, és persze, amikor már látták, hogy nem vagyunk ott, akkor nem nézték a weblapon, vagy hazamentek, vagy késéssel eljöttek ide, meg ilyenek voltak. És akkor, és kevesebben voltak, és akkor jött a munkatársam, mondta nekem, hogy miért vagyunk most kevesebben. Nem vagyunk ezért kevesebben, azért, mert nem dolgoztatok, és azért, mert most váltottuk a szállodát, de mostan a következő hetekben ugyanazon a helyen fogunk lenni, mostan egy hosszabb ideig szerintem. Mert nem szoktam és nem szeretném változtatni a helyszíneket, amikor bejáratjuk egy helyszínt. És akkor magyarázták, hogy mi, és én mondtam, figyeljetek, nem az, hanem egyszerűen az emberek nem dolgoznak. És azért én leírtam itt magamnak pár dolgot, amit szeretnék ma elmondani, ami fontos a szakmai szempontból, amit fontos a vezetőknek elmondani. Szóval, az Eric Ward is beindítottam mostan, és magyarázta a listát, hogy kell csinálni, és a napokban megint sok emberre tárgyaltam, pár hét előtt csináltam megint egy egész napos tréningét a célokról, és rájöttem, hogy az emberek nem írják le a célokat. Akkor a magyar csapattal egy hónap vagy 2 hónap előtt tartottam egy Skype tréninget, és volt egy ember, egy vezető, aki mondta, hogy figyelj, mondta, szégyellem, hogy mondom az embereknek, hogy mit kell csinálni, és én nem csinálom meg. Közben azt hiszem, hogy a célokról és tervekről volt szó akkor. És én pedig akkor is mondtam, hogy nem is értem, hogy miről beszéltek. Nem is értem, hogy miről beszéltek. Én 19 évet csinálom a multilevel marketinget, azelőtt nem ismertem a multilevel marketinget, nem erre a szakmára képeztem magamat, nem ezt tanultam, abszolút semmit nem tudtam, de annyit megértettem, hogy franchising rendszerről van szó, hogy meg kell tanulni, hogy kell azt csinálni, és hogyha helyesen csinálod, és az embereket mindig a rendszer felé irányítod, és megmondod neki, figyelj, ne engemet nézd, hogyha valamit rosszul csinálom, hanem azt nézed, amit a rendszer mondja, hogy kell csinálni, mert én is talán saját magammal is harcolok, és én se tudok még mindent betartani úgy, ahogy kellene, stb. Hogyha mindig a rendszer felé irányítod az embereket, akkor nem gond. És én azt megértettem 19 év előtt, 29 éves voltam akkor, azt hiszem, hogy van itten valahol a kép, ahol látszik, hogy néztem ki, amikor elkezdtem csinálni. Meg is mutattam még egyszer nektek. A 97-ben itt van egy kép, itt vagyok a volt feleségem, itten bal oldalon a volt feleségem, a középén, hogy Iljana Közmánovics, aki most a munkatársam a hálózatban, ő volt valahol a szponzorvonalamban fent, és ez valahol nagyon az elején volt, ez 96-ban volt, és látjátok, ez az akkor milyen nagy nekem, mert ezt az apósomtól örököltem, szóval, és volt nekem még 2 zakkom, ami egy kicsit normálisabb volt, de ez egy kicsit nagy volt, de nem volt másik, szóval ezt a 3 zakkort és 2-3 nadrágot viseltem folyamatosan. Ilyen kocsival jártam, 11 éves kocsival jártam akkor, vagy nem, 13 éves volt már akkor, amikor elkezdtem emellett foglalkozni, de közben 10 éves volt az a kocsi, amikor megvettem. Itt van, ez Tihányon volt, ez február 97-ben, nem tudom, hogy valaki közveletek volt egy Tihányon a szemináron, Balatonon akkor, amikor voltunk, és ez nem az én csapatom, ez az én inkább keresztvonalak és az instruktor vonalam volt itten, de közben majdnem mindenki mostan az én hálózatomban van, majdnem mindenki megint csatlakozott és bent van az üzletben, és
És figyeljetek, látjátok, hogy néztem ki, mint egy kisgyerek néztem ki, és nem is tudtam az üzletét, de akkor is csináltam, megtanultam. Szóval megértettem, hogy milyen fontos is. Akkor is megértettem, hogy nem az a lényeg, hogy egyet beszéljek és más csináljak, szóval, és az embereknek azt mondjam, hogy ti csináljátok ezt, én pedig nem, én okosabb vagyok, én ezt nem fogom csinálni, csak nektek mondom, mert ti nem tudom én már mi vagytok, és miért mondom ezt, tehát így. Szóval nem is értem, egyszerűen, amikor én mondom az alaplépéseket, én akkor azt mondom mindenkinek, hogy én ebben kerestem rengeteg pénzt, azok az alaplépésekkel. Én megmondom mindenkinek, hogy az én embereim azok az alaplépésekkel megcsinálták az üzletüket, és felépítették az üzletet, mert én sem tudtam volna keresni sok pénzt, hogyha nem segítettem volna másoknak, hogy keresnek sok pénzt. Szóval ez a lényeg. Akkor a következő, amit itt leírtam magam, hogy vezetők, ellenőrizzétek, hogy a munkatársaitok megcsinálták-e az alaplépéseket. Szóval a vezetőknek a felelősségük, hogy elbeszélgessenek az emberekkel. Például én egy elég magas szintű vezetővel 2-3 hét előtt leültem külön egy órát, és átbeszéltem a céljait, és elmondta a céljait, és én neki pedig elmondtam, figyelj, túl alacsonyak a céljai, de nagyon tehetséges munkatársról van szó, nagyon nagy tapasztalattal rendelkezett korábbi üzletekből, és mondtam, túl kicsik a céljaid, és beszéltem, egy órát beszéltünk, és egy héttel később felhívott, és megmondta, tényleg, figyelj, teljesen új erővel beindultam dolgozni, tényleg látom, hogy 1 vagy 2 éve már ugyanazon a szinten vagyok, és nem haladok előre azért, mert abszolút kicsi célokat beraktam magamnak, és nem motiváltak a célok, és közben most megértettem, hogy tényleg sokkal többet tudok elérni, nem is olyan sok idő alatt, már el is értem volna, csak hogyha leírtam volna ezeket a célokat az elején. Szóval figyeljetek, és akkor neki is mondtam, jó, most amit én most megcsináltam veled, most neked meg kell csinálni minden vezetőddel. Mondta, jó, persze, szóval nem csináltam ezt, és akkor elkezdte csinálni a vezetőjével ugyanazt. Az az első lépés, a célok. A második lépés a lista, névlista. Arról beszélt az Eric Warr mostan. Ezt nem csinálják meg az emberek. Nem írják le a névlistát, nem bővítik a névlistát. Én ezt megcsináltam, én leírtam a névlistát, én eljöttem egy kis városba, 16 000 fős lakos városban laktam, amikor elkezdtem MLM-et csinálni, és közben nem ott születtem, hanem 91-ben jöttem abba a városba, 92-ben elkezdtem dolgozni, és 96-ban kezdtem csinálni az MLM-et. Szóval 4-5 évig voltam abba a városba. Szóval nem abba a városba kezdtem csinálni MLM-et, ahol születtem. Úgyhogy biztosan kevesebb embert ismertem ott, mint például a Kikindán, ahol születtem. De én leírtam a listát, szerintem leírtam egy 100 nevet rögtön. És bővítettem, folyamatosan, aztán később kezdtem írogatni össze a Kikindán is, Szabadkán is, ahol vannak nekem rokonok, még akkor a katonaságban, akit megismerkedtem, embereket, azt is leírtam, mindenkit leírtam, nem tudtam a telefonszámukat, nem tudtam a címüket, de leírtam őket, és leírtam. És bővítettem, aztán vittem, ahogy ajánlották nekem, hogy vigyük azt a listát mindig magunkkal, és amikor csak valaki eszünkbe jut, rögtön írjuk le. Minden olyan tanácsot, hogy itt van ez a könyv, ez a 80 oldalas könyv, kell, hogy írjunk egy kezelési utasítást, mit kell csinálni. Itt van ez a könyv, amit akkor megvettem, látjátok 80 oldalas, és itt le volt írva, hogy kell összeállítani a listát, én is megcsináltam azt, ami le volt itten írva. Szóval nem okoskodtam, nem, lehet, hogy halasztottam 1-2 hétig, de a végén leírtam, de nem húztam 1-2 évig, ahogy sokan húzzák a fontos lépéseket. Akkor, figyeljetek, például én sok munkatársnak, itt is látok párat, sok munkatársnak mondtam, ne nyaggassátok folyamatosan a régi ismerősöket, akiket már 100 üzletbe hívtatok. Menjetek ki az otthonotokból, kérjetek ajánlást az ismerősöktől 1-2, akkor a következőtől kérjél 1-2, és menjél, lépjél ki, ne otthonról dolgozzál, ne interneten dolgozzál, ne e-mailezgessé, menjél ki a terepre, találkozzál élő emberekkel, beszélgessé velük, mérjed fel a szükségleteiket,
mutasd meg nekik, hogy akarsz neki segíteni, mutasd meg, hogy mennyire lelkes vagy ez az ötlet miatt, mondd el a bemutatót, ha akar, ha nem akar, kérjék ajánlást tőle, és menjél tovább, írjad le, mit beszéltél vele, mikor, hogyan, ha megígértél valamit az ajánlásokkal, akkor tartsad be azt, szóval csináld meg a munkát, és én amikor, figyeljetek, hogyha én álmodtam arról, annyira vágytam arra, hogy tudjak konzultációra 1 órára havonta elmenni a Helenyi Zoltánhoz, aki gyémánt volt Szabadkáról, mert ő volt nekem egy tekintély, ő volt nekem egy valaki, akire nagyon felnéztem, és aki itt volt, ezt el tudtam menni. Nagyon felnéztem én a Jim Dodner-esre, de hozzá nem tudtam eljutni. Mostan, ha nem halt volna még, akkor lehet, hogy meg is ismertem volna hamarosan, mert a John Maxwell-t megismertem, és ők legjobb barátok voltak. Szóval az a lényeg, hogy álmodtam arról, hogy elmenjek konzultálni a Heleni Zoltánnal. Amikor meghívtak, hogy megmondták, hogy figyelj, most már majdnem 9% szintén vagy, és van ez az aktív munkatársaknak a szeminárium volt egy Belgrádon, és mondták, hogy figyelj, igen, hogy még nem érted el a 9%-ot, de még majdnem ott vagy, de megkérdeztük, hogy Heleni Zoltánt, hogy meghívhatunk ki erre a tréningre, és mondta, hogy igen, és én beültem a kocsiba, és 110 kilométert elmentem Belgrádra. Nem is kérdeztem, hogy mennyibe kerül, mit kell, semmit. Megkaptam a lehetőségét, és emlékszem, akkor olvasta a Kelenyi Zoltán a könyvet, hogyan lehetsz ember, aki hat másokra, Jim Dornan és a John Maxwell írták, és akkor emlékszem az első mondatát, amikor azt mondta, hogy hatás, influence, a vezetés semmi több és semmi kevesebb attól, hanem hatás, befolyásolás az emberekre. És figyeljetek, és mostan pedig én azt hiszem, hogy olyan sikeres vagyok, vagy egy kicsit sikeresebb is, mint a Helenyi Zoltán akkor, és még többet olvastam azóta, még több eladást tartottam azóta, mint ő akkor. Ő akkor csak 5 éve volt az üzletbe, és mit tudom én, lehet, hogy csak egy 100 könyvet elolvasott, vagy 80 könyvet, én meg már több mint 200-at, és már 19 éve csinálom ezt. Szóval, és ma akkor megmondom az embereknek, hogy figyelj, ezt ne csináld, itten hibázol. Ha elkezded építeni az üzletedet, legalább 3 városba aktívan. Figyeljetek, én mostan, mint szerbiai igazgató, én hetente 3 városba tartok bemutatót. Hetente 3, szóval Belgrád és Újvidék az okvetlen, és még egy várost mindig berakok, még hetente valahova elmegyek. Szóval, és mindig azt mondom, ha amikor van házatot, akkor hetente 3 városba kell, hogy legyél. Például a Vodli Zsolt azt meghallgatta. Amikor elkezdtünk vele dolgozni, akkor először elkezdett 3 PP-kkel dolgozni, és amikor hozzájutottunk és megismerkedtünk, elmondtam a bizniszmodellt, elfogadta a bizniszmodellt. Akkor dolgozott 1-2 városban, mondtam, hogy minél előbb 3 városba kell, hogy dolgozzon, és akkor berakta a 3. városot, és mindig folyamatosan, ameddig nem jött el 7-esig, Vodli Zsolt mindig 3 városba tartotta, minimum 3 városba tartotta a bemutatókat, valamikor 4-5-be is hetente volt a bemutatókon. Szóval egyszerűen az van, és így kell építeni az üzletet. És vannak ilyen tanácsok, és ha akartok sikeresek lenni, és hogyha sikeres embertől kapjátok ezeket a tanácsokat, akkor tartsátok be. És vezető, nézzétek át, hogy betartottátok-e a ti vezetőjeitek, a kulcsembereitek betartották-e az alaplépéseket. Legalább nézzétek át és beszélték át a célokat, legalább a listát, legalább hogy is hívják, tréningézettek egy kicsit vele, hogy kell ajánlásokat beszélni. Ma megint írtam egy munkatársnak, professzor az iskolába, Szerbiába, fiatal, jó eladásokat tart, nagyon okos fiatal ember, nagy céljai vannak, akar elérni sokat, és nem kér ajánlásokat, és írja nekem a riportokat, és mondja, de beszéltem 2 emberrel, régi munkatársa, akik nem akarnak mostan elkezdeni dolgozni újra, de mondták, hogy eljönnek majd a nyilvános bemutatóra, és majd adnak ajánlást.
De mondom, nem kell valakivel beszélni, és azt mondani, hogy majd, amikor következő alkalommal találkozunk, akkor majd adsz ajánlást? Igen. Nem! Most adjál ajánlást! Miért nem most? Mostan. Mondjál 3 nevet, ami az első, ami most eszedbe jut. 3 nevet rögtön mondjál, akivel tudunk most már felhívni őket és menni tovább. Egyszerűen mitől félünk? Miért húzzuk, halasztjuk? Mert közben ez a munkatársam azért ment most a régi munkatársakat nyaggatni, mert nincs kihez elmenni újhoz. Szóval az ajánlások a legfontosabb dolga, amiért el kellett neki menni. Nem azért, hogy mostan vagy beindulnak még egyszer, vagy nem indulnak be, hanem az volt a legfontosabb, hogy kapj tőlük ajánlást, vagy nem. Szóval erről gondolkozzatok. Úgyhogy segítsetek, szóval egyszerű dolgokat kell csinálni, amit könnyen lehet másolni, segítsetek a munkatársaiknak a kritikus pillanatokban, amikor le kell írni célt, amikor le kell írni listát, amikor meg kell hívni, segítsetek a munkatársaknak meghívni az embereket. Van egy csoport Szerbiában, aki nagyon-nagyon sikeresen csinálja ezt a lépést, és betartsák, amikor új munkatárs bejött az üzletbe, okvetlen, kötelező az első 10, 15 vagy 20 telefonhívást az instruktorral csinálják meg. Úgy, a munkatársak fölhívja az ismerősét, és akkor átadja az instruktorának, aki bemutatkozik a telefonon keresztül, meghívja a tárgyalásra, vagyis a házi csoportos bemutatóra, kezeli a kifogásokat, erősíti a megbeszélést, és visszaadja a telefont a munkatársnak, és így csinálják az első 15-20 hívást, és azt mondta nekem az a munkatárs, ez a vezető, aki ezt bevezette nála, mint kötelezőt, azt mondta, hogy majdnem 100%-osan betartsák az emberek, amikor így meghívják a találkozásra, el szoktak jönni, és mondta nekem ez a vezető később, hogy 3-4 hónappal később az 5. mélységben megkérték, hogy megtartsa a tréninget az instruktor helyett, mert neki el kellett menni valahova, és beement, és megtudta, hogy már 5. mélységben 3 hónappal később már nem tartsák be ezt a szabályt. Náluk ez egy szigorú szabály volt az ő csoportjukban, 5. mélységben már nem tartották be ezt a szabályt. Szóval ez történik a házadban. Másolni kell a fontos dolgokat. Másolni, és utána kell nézni mélységbe is, hogy a másolódás működik-e, vagy nem. Jó, akkor annyi legyen ma. Sok sikert kívánok mindenkinek. Remélem, hogy hasznos volt a mai tréning, hogy fogtok valamit tanulni, és hogyha nem korábban, akkor péntek reggel fogunk találkozni a tréningben. Jó, sziasztok, jó munkát! I'm going to give you the magic number. Here's what I'll tell you at the top. Success loves speed. It just loves it. There's something about speed that is attractive to being successful in life, successful in network marketing. And here's, I told you about the 20 number. The 20 number. If you can bring in about 20, and most of the top earners have done this. Ask your top earners in your company. They're going to tell you, yes, when they pointed back to a time when they did a number around this within a short period of time, you know, a couple weeks, a month, maybe 2 months, whatever. I picked 30 days because that's when most people do it. But they decided to go do this. 20 recruits. Out of those 20, here's the numbers. And these numbers hold up. I've polled more people than you can imagine on this topic, and I'm not guessing when I say this. On average, approximately 12 of those 20 do something. They'll buy the product, or excuse me, not only buy the product, they'll get a customer, they might sign up a distributor, they'll do something. It looks like you've got 12 leaders right away. In that first 30 days, about 12 of them will do something. What happens to the other 8? We don't know. They just disappear. They go into the witness protection program. They use the product for a little while. Some of them quit, say this was a bad idea.
whatever. You don't know. And you don't know which of the 20 are going to be the 12. You just don't. They surprise you every single time. So 12 are going to do something. And out of those 12, about 8 in 90 days, 8 of the 20 are going to look like they're leaders. They're building, they're growing, they're actively engaged in the process. You look like, oh my gosh, I got 8 good people. 8 good people is going to help me max out this compensation plan. It's awesome. Okay? But here's how it continues to boil down. Within about 12 months, you're going to have about 4 of your 20 that are solid builders and are generating 90% of your income. 90% of your income is going to come from these 4. Okay? And I will tell you, typically, one of those 4 will be doing more than half of the total volume in your whole group. One of the 4. You just don't know who they're going to be. So you got about 4. And if you go out to 5 years, that 4 is going to turn into 2 major leaders. 2 major leaders that are going to be generating 90% of your income. Now, bringing in 20 in this short period of time is going to turn into 12 to do something. 8, you're going to have, looks like you got good leaders in 90 days. Within a year, it's going to be 4. What happens with those other 4? They become much less significant to your income. They might be significant friends, but not necessarily significant contributors to the growth of your organization. 4, in a year, one of those 4 is going to be over half of all of the total of the other of the 4. And within 5 years, it's going to boil down to around 2. Now, when I talk about a 6-figure earner in network marketing, typically a 6-figure earner has done this at some point. It might not be at the very beginning when they first got involved, but at some point, they came out of a convention, they got fired up, the company went through some metamorphosis or some new product or some new compensation plan or something, and they decided to go get serious. They brought in 20, which turned into 12, 8, 4, 2, and from those 4 and 2, they had a nice 6-figure income. And most of the 6-figure earners did this one time. And then they just kind of go in cruise control, making 6 figures. And they spend all of their time, instead of doing this again, which is what I'm going to encourage all of you to do today, set a goal to do this again. Instead of doing it again, they're trying to get more activity out of the people that they have here, which doesn't really pay very well. Okay? Now, here's the secret of this. If, let's say instead of doing these 20 recruits in 30 days, you did 20 recruits in 20 months. Okay? 1 a month. You brought in 20 over here. Okay? 1 a month. Here's typically what you can expect. About 8 of those 20 will do something. They'll sign up a customer. They'll, same thing as this. About 8. Within about 90 days, it's going to be 4. About 4. Within a year, it's going to maybe 1. It's actually very rare that you have one that's a significant part of your income. And then here, this doesn't even exist, really. I mean, it's so rare you can't count it. So understand, what if these 20 people were the same exact people? Would these numbers hold true? I will tell you it's true. If you bring in the same 20 people as you brought over here, brought them in 30 days, you can expect these results. If you brought them in 20 months, you can expect these results. Which results do you want? Which is nicer for the people? Which is easier to do? Would you rather just slog away for 20 months to get this result? Or would you rather give it 30 days of intense, massive, crazy, unreasonable effort and get this result? Easy decision. Easy once you understand it. See, success loves speed. Here's what happens when you speed. This energy happens. These people come into the class of 2014. They grow together. They learn together. They get to know each other. They build relationships. Over here, every single one of these 20 people feel like an orphan. They come in one a month. They feel like they're all alone. They're by themselves. They just don't feel like they're connected to any kind of a campaign, no momentum. And if you've been doing this game plan, you've been
experiencing these types of results. Today, I'm going to challenge you to do this one. I'm going to give you exactly how to do it, okay? All right. Okay, I'm getting fired up. Excited? I'm excited.